És akkor ismét üdvözlök mindenkit. Ismét halkányon, csak ezúttal a másik irányba fogok elindulni. Selje fele. Most a másik oldal, és itt van még egy vágány, ez pedig valószínűleg az egykori Pécs dráva Szabolcsi volt. Valamennyi még megvan belőle. Ez viszont már a nyílt vonal. Ott itt már talfás a pálya, a betonaljak helyett. Itt bizony ezen a szakaszon már jönnek a kevésbé jó állapotú sinek és aljak. Bár itt még mindig 48, most átmentünk betonaljba, valószínűleg csak a kitérő volt talfás. És közben itt eltűnt mellettünk a másik vágány. Ja, nem, ott még megvan. Ott van a vörös négyzet rajta. És látjátok, itt még ki van írva rendesen, hogy tolatási. Há, legalábbis nem a trénhangeli táblával jelzik. Meg egy fehér macska a sineken, igen, egy fehér macska is volt erre járt. Akkor van még egy vonalba járunk. Egy V43-3000-es, ami fehér. Itt azért már kicsit érdekesebb a helyzet. És itt van a beállati jelző, ez is működik. Fényjelző, horkányállomás. És eddig volt meg a másik vágány. Nyilván már itt vált szét, tehát Harkány volt az elágazó állomás. Meg itt lehetett átszállni a két vonal között. De hát nyilván akkor az egyik erre, másik arra. És hát akkor haladunk szépen tovább. Hát ha sikerül mondjuk legalább Kémesig elérni, vagy Vajszlóig, akkor az már egy jó nap lenne. Hoppá, hát még itt megvannak a sinek. Már gondolom csak addig. Ott az év után már nincs. Na hát itt ráadásul motorfűrésszel le is vágták ezt a kidőlt fát. És teknesen az elágazáshoz közelítve. A nagyobb gazda. Kaszban lévő vágány volt az egykori Pécs dráva Szabolcs. Ez pedig a Miselje fele megy. Most meg azért kihúzó vágányként, hogy tovabbig meghagyhatták. És ezt nézzétek. Még egy jelző, ami ráadásul ledes, és az AS386 előjelzője. Hát ez a biztosított útátjáró. 386. Hát, na ez a szervintek a 381-es. 380-as szervény. A másik oldalról jobban látszott. Hát ezt érdekes, hogy ezt mikor lakadták ide. És hogy milyen útátjáró az, aminek így külön fedező jelzője van. Na, majd kiderül. Hát közben egyébként látjátok a pálya állapotokat. És egyébként nagyjából már ez... Az a rész, ami már azért ki van zárva a forgalomból, úgy tudom, hogy... Selje felől van még kiszolgálás, egy-két irányba. És erre felé meg már régóta nincsen. Várhatóak ennél sokkal jobban begazdasodott részek is. Na, mindjárt ki van dőlve megint valami a sinekre. Bár ez még nem tűnik veszélyesnek, egyik se. Na, ezt nézzétek, volt itt egy kis dzsungelharc, de ami érdekesebb, inkább ezt mutatom, hogy 386-os, és itt van egy jelző, hívójel, kivezérdésérés lehetőség van, bár azt az optikát már ellopták. És egyébként van itt egy ledes, és ott viszont meg szabályos vágány vége jel. Érdekes, mert egyébként az útátjáróban pedig a sinek ott vannak. Sőt, az átjáró is az a STR-jeles gumijelen. De mindjárt közelebb megyek, csak itt, na itt viszont már jönnek a tüskés szúrós növények. Aha, ezt nézzétek.
Mert valószínűleg a Harkányt elkerülő út. És tudjátok, a szabályos vágány végejelzés megvan. Viszont a sinek az átjáróban ott vannak. És nincsen biztosítva se. És egyébként ott van az AS384, tehát itt valószínűleg régebben volt fénysorompú. Azt leszerelték. Az átjárót kicserélték, de a sineket benne hagyták. Na, igazából ezt nem értem, hogy hogyan, mert hogyha azt mondják, hogy oké, akkor innestől kezdve ez a vonal már nem játszik, akkor ki is verték volna a sineket, és leaszfaltozhatták volna rendesen. Ha meg marad, ami volt, hogy csak szünetel a forgalom, akkor viszont a fénysorompót is meg kellett volna hagyni, vagy legalább egy András keresztet kitenni. Na itt igen, és ott a túloldalt is van egy jelző. Tehát itt valószínűleg ez egy olyan biztosított átjáró volt itt, ahol még ugye a fénysorompót is biztosította egy jelző. Nem ritkaság egyébként, szokott, de még elég van, ahol nem nagyon láttam még hasonlót, de fővonalakon rengeteg ilyen van, hogy ha nem vált át a fénysorompó, akkor vödöset ad a jelző. Hogy akkor a vonat csak 15-tel haladhat át. Hát ebből a jelzőből viszont az optikát is kilopták. Na, eddig viszonylag jó volt a terep, hát itt belátjátok a szúrós növényzet, meg egy kidőlt fa. Hát, ezen még át tudok mászni, valószínűleg ott az akász mellett is el tudok menni. Hát ezt nézzétek, haladunk. És már egy kicsit jobb a helyzet errefele. Felépítmény viszont változatlan. És csak tovább. Most sikerült kijönni egy erdei szakaszból. Most itt az erdő szélén megy. És egy körülbelül egy olyan 3 kilométert haladtam eddig. Nem egészen egy óra alatt. Úgyhogy végül is ezt a tempót tartva szerintem Vajszlóig meg lesz. Hát a jó világ eddig tartott. Ezek a tüskés bokrok, hát ezeken nehéz lesz átmenni. Szerzétek meg, hogy távíró vezetékek meg, vagy illetve az oszlopok megvannak, a vezeték már nincsen. Itt csak a púznákat hagyták meg. És ami érdekes, például ennél is, hogy nincsen betongyámja. Porcelán szigetelő viszont itt is ott van. Itt valószínűleg ellopták a vezetékeket. És akkor sikerült elhagyni az erdős részt. Főút mellett. Itt már viszonylag egyszerűbb lesz haladni, és Kovács Hida lesz a következő. Ilyen megálló hely. Még a vasútállomások.hu-n az van, hogy épület is van. Ha még megvan, és nem bontották el azóta. Hát szerintem hamarosan itt lesz. Kilométer szerint 4 kilométerre van Harkánytól, és 3 is felett már jöttem, úgyhogy hamarosan itt kéne lennie. Hát itt van a vágány a bozótba, de ezt most itt kikerülöm. És egyébként most azért jó, hogy -1, -2 fok van, mert itt a fagyott szántóföldön nagyon primán lehet haladni. Nem süllyesz bele a sárba, mert most már megfogyott annyira. Ez a ritka pillanatok egyike, amikor így meg lehet úszni sártenger nélkül az ilyen kalandokat. És bizony itt lesz már mindjárt Kovács Hida. Na és akkor itt szerintem vissza is tudok menni a sinekre. És itt vagyunk Kovács Hida megállóhelynél. Mi egyben valószínűleg ölhely is volt. Felvételi épület melléképülettel. Sőt, még megkockáztatom, hogy egykor állomás is lehetett a kandelábelek. Messzebb van nagyon gyanúsan a vágányoktól, tehát ide még elfért még egy az épület is. Úgy van. Viszont úgy látom, hogy lakatlan. Hát, gazoz van. És ezt nézzétek meg, lehet, hogy mégis, sőt, biztosan lakott, van tévéantenna, meg van kutya is. Csak kertbe, tehát egy része lakott valószínűleg itt az eleje. Csak a hátsó része nem, ahol egykor a forgalmi iroda meg a váróterem lehetett. Hát,
Akkor most vissza kell menni a sinekre. Hát itt még ennyi látszik itt a melléképületből, de körbe van kerítve, úgyhogy jobban nem lehet megközelíteni. Na ez mi? Na, valami ismeretlen eredeti hangforrás. Na, abba hagyta. És akkor itt lesz egy vasúti híd. Van valami fatak, és azon. Igen, mert a közúton is van híd, akkor a vasúton is kell, hogy legyen. És ott lassan Kovácsilla településen vagyunk. Hát itt is a település szélén volt a megállóhely. Valószínűleg igen, mert a vasút az meg elkanyarodik arra a település, meg ott van, tehát nagyon közelebb se tudták onnó tenni. Hát valószínűleg ez nem is nagyon volt ki kihasznált megálló, mert hát hogy a település, ez ide azért még kell gyalogolni. Nem is keveset. Na, ezt nézzétek, itt van egy egyszerű útátjáró. Mellettünk a közút, és hát itt a út a mérsékelten bozótos pályával. Itt azért meg egész jól lehet haladni. Egysére. Egyébként a sínhiányban egy ilyesmit azóta se tapasztaltam. Sőt, a felépítmény se változott szinte semmit. Úgyhogy leszámítva azt az átjárót, ahol ugye járhatatlan pályadész kint van. Azon kívül Meg azon kívül, hogy mekkora gaz van egy-két helyen, nem, semmi nem akadályozza azt, hogy itt vonat közlekedjen. Hát jó, nyilván azért nagyon alaposan neki kéne itt esni a pályának, hogy akár csak egy hajtánnyal itt végig lehessen menni. Az ilyen belógó ágak miatt főleg. És ezt nézzétek, innen már vékonyabbak a sinek. Ezek bizony már kis ísinek. És jönnek a talpás részek bizony. Hát. Ránézésre ezek bizony már az eredeti kis ísinek. Ilyet már leginkább csak kisvasutakon használnak. Hát hosszú legyen egy szakasz volt eddig. Most viszont már viszonylag tisztább a telep. Úgyhogy most mutatom a felépítményt. Nézzétek, ez majd, hogy nem a kiépítéskori állapot. Az úzmarás talpfák nagyon csúsznak, de egy-két helyen betonaljak van cserélve, és ezek bizony hát kis ísinek. Nagyon vékonyak. Kis vasúton ezek még nagyon jónak számítanak. Lapra például ezt nem is fogja semmi. Nagy vasúton viszont már ezeket hívják függönykarnisnak. Rémlik egy videó, azt hiszem még a... Jól emlékszem, Móra Attila forgatott itt még a... Nem ezen a szakaszon, hanem Közép-Rigósz és Selje között, ahol ugye már a utolsó heteit vagy napjait élte a vasút akkor. Ilyen 5 kilométeres lassú jelek, meg se többik voltak az ilyen felépítményen, mint ez, hogy forgalmat le kellett állítani. Ott filmezett ott a vezetőfülkébe is a bézén, meg kívülről is, és ott hallatszik valahol, abban a videóban jól emlékszem, hogy a mozdonyvezető vagy ott valaki a háttérben így mondja, hogy hát ezek már nem sínek, itt már függönykarnison megyünk. De hallottam már ezt a függönykarnis megnevezést kisvasútnál is, hogy ugye régebben belangom 9 kilós sinekre is mondták. Így néz ki a pálya. Szóval a szakaszon, és itt van ez az átjáró, ahol mi megvannak a sinek, csak teljesen eltakarja a föld. Következő átjáró, ahol szintén a közút nyert, és hát igen, ott van a pálya a gazba. Hát innen már azért nehezebb lesz haladni. Ezt nézzétek. A szokásos dzsungelharc. És hát erre tovább se. Sokkal jobb a helyzet, mondhatni semmivel. És itt bizony már vannak szúrós növények. Ráadásul ez a nadrágba ragadós fajta. És itt kerülni se nagyon lehet hol. És itt van a folytatás, hát talán egy picivel jobb, de nem sokkal. Talán mellette el lehet menni.
És egyébként ez volt a dzsungel, amin keresztül kellett jönni. És ezt nézzétek, hát nyomokban sineket tartalmaz, eddig viszont innen az átjáróból kivették. Ah, és ott van a talfa maradványa, és hát innen ellopták a sineket, és ezt látszik, ezt elvágták. Hát ez nem hivatalos bontás volt. És még, hát jó, hát itt mondjuk megvan. Az más kérdés, hogy mennyire járható itt a töltés, de a sinek megvannak. Hát dzsungelharc után egy kis felüldülés. És kémes az, ahonnan már van busz visszafele, így azt lenne jó elérni legalább, de hát az meg lesz valószínűleg még ilyen tempóba is. És a helyzet változatlan. És itt a következő átjáró Dráva Pezsely fele, hát szép. Sinek megvannak, csak alig látszanak itt a gazba, és errefele kéne tovább menni. Dráva Csepelynél lehetünk, ez egykori megálló itt lehetett. Sinek itt. És hát ennyi maradt, itt már az oszlopokat is ellopták egy-két helyen, és valahol itt volt egy tábla a korabeli képek alapján, de az úgy látom, azt már eltüntették szintén. Meg hát a gaz nagyon belőtte már a peront is, de ilyen eskápusz nullás volt. Úgyhogy abból se sok maradt. És hát akkor erre tovább. Kémes lesz a következő. Hát Drávacsepelyből sok nem maradt, és hát a falu is. Messze van, mert innen még egy kb. 200 méter a főút, és még onnan a... És van egy 1 kilométeres bekötőút. Tehát itt szintén valószínűleg nem volt nagy forgalom. Régebben se, és ilyen ráholdó járat sem volt, legalábbis tömegközlekedési, mert a busz megálló is a főút szélén van. Tehát itt megint vasút ment oszni a nyomvonalon, legalábbis Dráva Csepely tekintetébe. És hát akkor innen tovább. Hát itt már túl sok érdekesség nincs. Pálya állapotok azok, látjátok milyenek. Bár ez határozottan jobb, mint ami eddig volt idáig. Ezeket simán lehet kerülgetni, és nem is szúrósak. És itt még rá is aszfaltoztak az átjáróra. Hát, ez még járhatónak tűnik. Na, az erdei szakasz vége. Sinek itt. Megvannak egyébként itt a posok rajtuk. Csak nem látszik. Hát, errefele tovább, hát. Itt még egész jónak tűnik a helyzet. Mellette szántóföld, ha nagyon muszáj, még ott is lehet kerülni. De kevesebb a szúrós növény. És innen már gyakorlatilag nyíl egyenesen megy a pálya kémesig. Na ezt nézzétek, sikerült a dzsungelharcos részét lenyomni. És innen már egy picit egyszerűsödött a helyzet. Egy-két szúrós azért itt is van. De messze nem annyi. Meg könnyebb őket kikerülni. És hát kémes fele. Ilyen körülbelül másfél kilométer még. És ott viszont megvan az állomás épület is. Az persze kérdése, milyen állapotban, meg hogy lakják-e. Na, ezt nézzétek, még egy átjáró, földutas, kémes fele, és itt egy nagy gaz, de egyébként a pálya járható volt eddig. Valószínűleg majd innen lesz egy picit nehezebb a helyzet, de már kémes határában vagyok. És az állomás az pont a falu másik szélén van, de nincs már olyan messze. Itt van egy íves szakasz, aztán majd kicsivel később lesz még egy, és
valahol utána. Na, itt van egy nagy nagy szúrós, de ez alatt legalább át tudok bújni. Csak néha még a cipőbe is be tud menni, és akkor meg le kell venni, és ki kell bányászni belőle. Nem tudom, hogy hogy megy bele a cipőbe, de az is sikerül neki néha. Na, hát akkor menjünk tovább. Vonóvezeték maradványok. Tehát valószínűleg nem vettem észre, és itt valahol elmentem egy előjelző mellett. Alakelőjelző. Ebből látszik, hogy már közel van a kémesi állomás. És közben kitisztult a telep is, úgyhogy némileg kicsit fellélegezve mehetünk tovább, és a vonóvezeték tartó, hát meg egy szakaszon még a vonóvezeték is megvan, hát innen már nincs. Tehát valószínűleg hamarosan lesz egy főjelző is. Itt is. Nyomokban még vonóvezetéket tartalmaz. Azt valószínűleg ellopták egyébként, ami már nincs meg. Ha hivatalosan szedték volna fel, akkor mindenhonnan felszedték volna, nem csak ide darabokba hiányozna. Korkorszak úgy jártak, mint a távíró vezetékek. Viszont érdekes módon a póznák megmaradtak. Bár hát ugye a másik oldalt is vannak betongyámok, tehát van olyan pózda, ami valószínűleg elveszett. És akkor tovább. Jön egy kis bozót. Aztán mehetünk tovább. És ezt nézzétek, az útharc vége. És itt van a főjelző. Ez bizony egy alakjelző, amelyik éppen megálljállásban van. Biztos mondtam már korábbi vonalbejárástál, de nem véletlen, hogy ez a megálljelzés, és amikor Ferdén áll, az a szabad. Tehát nyilván akkor szabad jelzésnél a vonóvezetéket meghúzzák, akkor amikor megfeszül, és azt tartja meg. És hogyha ez elszakad, valami hibából kifolyólag, akkor ugye a gravitáció miatt visszaesik megálljelzésbe. Tehát ezt már jól kitalálták ma a 19. században is ezt a megoldást, hogyha elromlik a berendezés, akkor a biztonság irányába romlik el, mert még mindig jobb az, hogyha feleslegesen megáll a vonat, aztán idővel majd valami történni fog. Várják és nem jön, vagy kell mi, hogy a mozdonyvezető megunja és besétál az állomást, hogy mi van már. Vagy bármi megoldás lehet ilyenkor. De még mindig jobb, mint hogyha mehetne és megáll, mint hogyha nem lenne szabad jelzése, de mégis azt jelzi. Mert abból lehet a baleset, hogyha összeütközik egy másikkal, mert akkor meg, amikor nem szabadna. Ez már itt egy volt szolgálati lakás, vagy ölhely. Vagy szerintem inkább mind a kettő. Jaj, 481-es szelvény, ha jól látom. És akkor mindjárt megtudom közelebbről az állomást. Régi kerekes kút, és igen, ez egy ölhely volt, meg mellette az egy szolgálati lakás, és még melléképülete is van. Hát láthatólag üresen áll. Igen. Itt már biztos nem lakik senki. Bemászhatnék, de igazából minek? Felesleges. Félek, hogy az ajtó is nyitva van. Hát, ennyi. Ez volt csak egy melléképület. Hát a padláson nem mászok fel, az biztos. Ez is már láthatólag össze van dőlve két helyen, úgyhogy nem kockáztatok. Ez itt a felém is ki tudja milyen állapotban van, meg valószínűleg úgy is válasz semmi érdekes, úgyhogy az kimarad, hát majd egy nálam bátrabb az elmászik. Én nem fogok most. Jobb programot is el tudok képzelni, mint december első hetét a balesetén tölteni, úgyhogy nem mászok fel. De nézzük meg az állomást, ott van az állomás épület. Szemlátomás, az is elég rozoga.
Úgy látom, akkor a luk van a tetőn, hogy csak na. Úgyhogy szerintem abba se laknak már, de én megnézzük. És akkor közelítünk. Két vágányos állomás volt. Itt volt a lakodóvágány. És itt van a felvételi épület, hamarosan előttünk. Elég az a gapusz. Ugye a tető is hiányos, tehát az meg... Ugye az rögtön azt jelenti, hogy nagyon gyorsan romlik az állag, minden esőzéskor egyre jobban beázik, és hát az öngerjesztő folyamat, mert előbb-utóbb meggyengül annyira a fölém, hogy magától leszakad, akkor viszi a következő szintet is. És hát idővel pedig akkor ugye folyamatosan már ugye az épület állaga is romlik. Aha, úgy látom az ablakok sincsenek már a helyén. Az a baj, hogy pont szemből süt a nap. Van akkor van a másik oldalról. Hát igen, itt még OSB lapta se futotta, az látszik. Vagy ha volt, akkor az már eltűnt. Aha. Szépen néz ki, az biztos. Aha, hoppá! És a tető ott már, ott látszik, ott figyeltek azt a lukat. Tehát az azt jelenti, hogy a födém az valószínűleg egyszer már leszakadt. Na, itt volt a váróterem. Aztán ott volt a pénztár. Hát igen, ott leszakadt a födém. Jó, hát ez az. Hát, felszedték a parkettát, és itt volt valószínűleg a váróterem. Hát, bemelgek ide jönni. Ez volt a forgalmi iroda, ott volt a vonóvezetéknek az aknája. Hát igen. Itt már leszakadt a födém, és az se ígér semmi jót ott. Tudját, ez innen mondom, ez van gerjesztő, hogy minden esőzésnél jobban beázik, jobban meggyengül a födém, aztán előbb-utóbb nem fogja tovább bírni. Igen, ez nem is véletlenül van itt bedeszkázva. Hát, igen. Szerintem belülről se látnék többet, úgyhogy nem megyek be. Bár annak nagyon kicsi valószínűség, hogy pont most szakadjon le a födém. Az alatt a pár perc alatt, ameddig benn vagyok, hogyha eddig nem tette. Azért ez nem egyik pillanatról a másikra történik. De igen, ez véletlenül azért deszkázták be ezeket az ablakokat, hogy azért véletlenül sem mászkáljon be senki. Hát igen, sajnos ez az épület már menthetetlen. Neki ott is látszik, ma a tetőlécek is korhattak, meg esnek széjjel. Ah, és ott volt a villanyvezeték, az is le van vágva. Úgyhogy innestől kezdve ez már... Gondolom, ez már 24. órába. Sőt, ez ma azon is túl van, ez már menthetetlen. Nincsen. Sokkal jobb a helyzet, de itt az utcafronti része, csak megmutassam nektek a felvételi épületet, és ott is látszik, azért ott még a padlás feljáró megvan, viszont ott a másik oldalt meg már a födémet lehet látni, hogy leszakadt. Úgyhogy gyakorlatilag a padlásra látszik. Úgyhogy ez tipikusan az az épület, hogyha hát az a fajta, még csoda, hogy még áll, és hát jelen állapotában már nem mondom, hogy nem lehetne felújítani, meg rendbe tenni, rendbe lehetne valószínűleg, de nem érné meg, gazdaságtalan lenne már, tehát lebontani az egészet és újra felépíteni, az sokkal olcsóbb lenne, akár az eredeti terveknek is megfelelően felépíteni újra, mint ugye ezt már felújítani, mert aztán ilyenkor szokott valószínűleg az lenni, hogy már a falak is azért, hogy áznak befele, meg többé tehetek, aki kideri, hogy már azért ott is van állagromlás, hogy szép az ember elkezdeni szétszedni. Hát sajnos hagyták ennyire lepusztulni, innen már ugye nincs visszaút neki. És ott van még egy olyan hely, egy másik, ami valószínűleg egyébként szintén szolgálati lakás volt. Vagy legalábbis az is egyben, tehát ott itt volt valószínűleg, innen kezelték helyszínre a váltókat, esetleg lehetett ott az átjárónál sorompó is. És mellette még egy szolgálati lakás is volt. Ezt nézzétek, hát itt van. Ez bizony egy régi ölhely volt, de lakott, úgy tűnik, mégis csak, mert van kutya.
És ott látszik még az alakjelző, és a település véke. Tehát innen is, hogy látszik, hogy itt sem volt jó helyen az állomás. Viszont itt a szélsőházak már legalább közel vannak hozzá, úgyhogy talán egy fokkal jobb, mint Drávacsepelynél, ahol legalább másfél kilométert kellett sétálni az első házig, ahol ugye potenciális ősis utas lehet. Itt még annyira nem vészes a helyzet, bár nyilván a busz az benne a központban megállt, tehát itt azért nem hiszem, most sokan visszasírták a vonatot, mikor megszűnt. És ezt nézzétek, lehet tovább menni, és akkor megint itt van a járhatatlan pályajelzés. Vagy miért pont ide tették ki? Bár ugye Vajszlóig van teherforgalom, tehát nem, hogy innen Kémestől lefele már lemondtak róla. Hát te meglátjuk itt milyen állapotok vannak. Itt viszont újra 48-as sínek vannak, talfás felépítménnyel. Vagy legalábbis eddig. És akkor irány tovább Vajszló fele. Valószínűleg egyébként Vajszlóig nem fogok eljutni, attól függ, hogy milyen a pálya állapotok. Mert van kb. 3 óra még az utolsó buszig. Viszont ott van félúton Sámod. Tehát az pedig valószínűleg meg lesz, hogyha nem túl hosszak a pálya állapotok, és onnan is 3 óra múlva indul az utolsó busz vissza. És reggel szintén tudok ide oda menni, tehát onnan lehet a komaselyéig folytatni. Hát igen, itt a vonóvezeték tartó, de a vonóvezeték már nincs meg. És hát igen, itt viszont már C-sínek vannak, ahogy látom, és talpfás felépítvény. És Kémesnek az előjelzője. Itt még megvan a vonóvezeték, persze már itt sincs meg. De itt legalább maga a jelző megvan. És errefele tovább, itt van egy, egyébként még egy rakodó is. 2 kilométerre kb. Kémestől. De az csak néhány évet élt a 1930-as években. Úgyhogy nem tudom, hogy annak lesz-e bármi nyoma. Majd kiderül. De még egész jól járható a pálya is. Következő biztos pont a Sámod állomás lesz. És közvetlenül mellette van a Sámodi elágazási buszmegálló, úgyhogy nem lesz azzal a probléma. Innen jöttem, eddig még viszonylag jó a helyzet. Viszont ami ezután jön. Na ez már az. Ez már gaz. Na és itt van a pálya magas töltése. Hát látja, itt már az oszlopokat is ellopták, nem csak a vezetéket. És itt erre kell tovább menni. Ként ott vannak a sínek, csak a lemutassa, hogy tényleg. Ez egy vasúti pálya. És itt még 14 éve vonat járt. Nehéz elhinni. Hát látjátok, itt azért már volt egy szakasz, ahol viszonylag jól lehetett haladni. Itt viszont már ellopták a hevedereket, és meg a csavarokat is, hát látjátok, hogy nincsen métereken keresztül lerögzítve ez a sínszál. És itt viszont majd lesz egy híd is. Én majd azt meg fogom mutatni közelebbről. De hát itt látszik, hogy itt már a tolvajok rájártak a pályára. Oppá! Nem is kicsit. Innen ellopták a síneket is. Igen, ennyi, már csak talfák vannak. Hát ez se szabályos bontás volt, na, akkor ez már tényleg járhatatlan pálya. Sínhiányok is vannak. A hídon viszont megvannak a sínek, azt nem lopták el. Jöjjünk tovább. Aha. Hát egy patak. Vagy egy öntöző csatorna. És akkor a túloldal. 504-es szelvény, és akkor errefele tovább. Hát, de látszik, az itt is beleloptak már a pályába. Elkezdték kóstolgatni a fémtolvajok. Innen is kivágtak egy sínszálat, elvitték a hevedelt a túloldalról.
Sincs a val, sincs egy darab se. Hát igen, itt van az a pont, ahonnan már fizikailag is járhatatlan. Tehát így akkor már itt hajtányozni se lehet, akkor se kitakarítják, hát ameddig ugye ezt nem pótolják. Addig itt a hajtánypálya sem működőképes. Aha, innen is hiányzik egy sínyszeres ráadásul. Igen, ezért, ebből látszik, hogy ez nem szervezetbontás volt, mert akkor folyamatos lenne a sínhiány, nem az, hogy egyiket ellopják, a másikat meg nem. Főleg, hogy csak az egyiket vitték el, a másik oldalt folytonos. Meg hát a hevedeneket, meg a csavarokat, azokat mindenhonnan kiszedték, az könnyebb elvinni. És kiérve az erdőből megint. Kicsit jobb a helyzet. És egyébként az 509-es szelvényben vagyok éppen, tehát valahol az egykori dakodónak itt kellett lennie. De szinte kizárt, hogy bármi nyoma lenne még. Azt szerintem már akkor elbontották, mikor megszüntették. De hát majd kiderül. De szerintem a következő az majd Sámod lesz. Nincs is már addig olyan sok hátra. 2-3 kilométer. Ezt nézzétek meg, ez az igazi vízipálya. Ott vannak a sínek a víz alatt. És itt pedig már tovább erre. Hát nem semmi. Azért itt még valamennyire lehet követni, és nincsen nagyon begazosodva. Na itt a következő szakasz, ahol már csak hűlt helyei vannak a sineknek. De itt már talfák is hiányoznak. Na, itt megvan egy talfa, meg még itt egy pár, de itt már talfát is loptak, nem csak sínt. És igen, itt. Ott egy betonalj, hát azt nyilván nem szedték ki a földből, itt már itt megvannak a talpfák, és ennyi. Hát. És a sínek hűlt helye. Itt hosszan dolgoztak a tolvajok, mert nem egyet, meg nem kettőt loptak el. Hát ez szép. És itt. Itt megint megvan a sín innestől. Ott a másik. Hát ennyi. Érdekes, hogy ilyen azért foltokban, ilyen szakaszokban hiányoznak, tehát nem összefüggően lopják. És ezt is valószínűleg a bezárás utáni években lophatták el. Mert még 2010 előtt valószínűleg, mert nagyjából 2010 körül szigorították meg a vas meg a fém hulladékok átvételét, és onnantól már nem nagyon lopják, mert nem lehet leadni. Nem veszik át. Úgy meg nincs értelme. Ott fut a Bambi. Ezt nézzétek, itt van egy vízelvezető. És a sínek alatt egyébként elég gazos itt már a helyzet, azért még jó nehezen, de járható. De hamarosan kiér a közút mellé, akkor már javulni fog a helyzet, remélhetőleg. És akkor így vissza a töltése. Na ezt nézzétek, itt aztán van dzsungelharc. És errefele kell tovább menni, és hamarosan itt lesz a közút, végre. Ott már egy kicsit könnyebb lesz. Appá! Szegnye, hogy... És Sámodtól sem vagyok már szerintem egy olyan max. Egy kilométerre. És még egy órán van a buszig. De azt ezzel a tempóval meg lesz. És nézzétek, innen már azért mondhatni, hogy szláda. Ahhoz képest, ami eddig volt. És valószínűleg ez már Sámod. A Sámodnak már a külterületi része. Aztán. Hát itt azért van egy kisebb gaz megint. Viszont ezt ki lehet kerülni. És ez még nem az aszfaltút, csak egy földút. De nem baj, mert itt... Ó, látom, itt azért van forgalom.
Nézzétek, itt az átjáró nép megy át ez a faszállító. Hát, itt is a közútjelv. És akkor mindjárt mutatom, hogy mekkora gazba kell tovább menni. Elnefele tovább. Hát viszont nem kell már sokat itt menni, és jönni fog a betonút, és utána mellette fog a vasút menni. Onnan már biztos, hogy könnyebb lesz a helyzet. Addig kell valahogy kibírni. Na ezt nézzétek, nem semmi, és itt van egy cseréppel felszólt átjáró, egy földúton, és ezt a nagy susnyást. Viszont itt van a műút mellette, ahol szintén átjött, tehát ezen keresztül fog menni, és utána rögtön már majdnem ott van sámod. Hát én ezt inkább megkerülöm. Kimegyek a műútra, elsétálok az átjáróig, aztán utána megyek tovább a sineken. Innen már nincsen messze, már gyakorlatilag majdnem sámodon vagyok. Na és ezt nézzétek. Hát ott van a dzsungel vége. És itt pedig már a járható szakasz. És itt van a műút mellettünk, és itt van az átjáró. Hát itt semmilyen biztosítás nincsen, még abban sem biztos, hogy a sinek ott vannak. De úgy emlékszem, hogy a Pete Gabinak a vonal videójából, hogy itt fénysorompó volt. Annó, tehát itt valószínűleg azt leszerelték, és... De András keresztet se látok, meg vasúti átjáró jelzőtáblát se, tehát szerintem simán ráaszfaltoztak a sinekre, és ott is van a szabályos vágány végejel, a két keresztbe lakott alfa. Na, és mind a két oldalt. És ezt nézzétek, ugyan a sinek benne vannak az útba, de a vasúti átjárót azt felszámolták. Másik oldalt is itt van a járhatatlan pálya jelzése. Hát igen, és hogyha volt is fénysorompó, azt is leszerelték, közben mindjárt megy le a nap, de sámoddal is mindjárt beérek, úgyhogy nem probléma. És ott a háttérben már a megállóhely épületét látjuk szerintem. Itt van még egy egyszerű útátjáró jelző. Hát a szelvényt jelző tábla az már nincs meg. De valószínűleg egy földutas átjáró, vagy pedig tényleg egy biztosítás nélküli. És ott lesz. Hát ez már tényleg látó távolságon belül van. És ezt nézzétek, itt van az a átjáró, amit jelzett, és bizony az ott már sámod. És itt vannak a buszmegállók, sámod jelenlelkozás, és az egyik az ahonnan Harkányba lehet tovább menni. Szerintem egyébként az lesz, de meg fogom nézni az összeset. És itt van a megállóhely épülete. Az egyik az szerintem csak a melléképület, de és ráadásul ez körbe van kerítve, amaz meg nem. Hát ez itt még nem a megállóhely épülete, ez csak egy őrház volt. Viszont ezt szerintem ilyen melléképületnek használják most, körbe van kerítve. Az ott szembe. Az a sámodi épület. Hát elég nagy gaz van itt. Az az utcafontját megnézem még. A vágányok felül meg majd holnap. Hát így néz ki a sámodi megállóhely épülete. Hát nem úgy tűnik, mintha lakott lenne. De majd holnap tüzetesebben megnézem. Igen, és le van vágva a villanyvezeték is, tehát szerintem itt már nem laknak. Viszont van itt egy bekötő út, le lehet menni a vágányok felüli oldalához is, na akkor azt mondjuk nézem. Na hát így néz ki a Sivahonyó is. Szerintem ez, itt is régebben még állomás lehetett. Itt pont elfért még egy vágány. És akkor valószínűleg az őrhely is amiatt volt a túloldalt. Én biztos vagyok benne, hogy ez egy egykoriban állomás volt. De hát akkor most már irány vissza. De egy szemközti busz megállóba, aztán sem most már vissza kell menni, még az utolsó buszt azért el kell érni. De hát holnap majd ide jövök vissza, és innen folytatom. És akkor a mai vonalbejáró videó az ennyi lett volna. Itt vagyok a buszmegállóba, várom a járatot, irány vissza Harkályra, holnap pedig Harkályból ugyanide fogok visszajönni, mindjárt meg is mutatom, hogy ott a szembe lévő buszmegállóba, ott fog megállni a busz, és akkor onnan arrafele megy a vasút, és akkor folytatom a bejárás.
Köszönöm, hogy ezt is megnéztétek, így éppen már látjátok, már megy le a nap, úgyhogy sőt, már igazából le is ment, tehát már sok értelme nem lenne tovább menni. Majd holnap, reményeim szerint eljutok Sejgyéig, ugye Vajszótól már használban van a vonal, tehát ott rendesen lehet rajta menni, nem kell nagy dzsungelharcokat vívni, mint ma. Köszönöm, hogy ezt is megnéztétek, sziasztok!